Magyarországon nem lehet össze-vissza beszélni a médiában. Ezt a média diktatúrás hőbörgésüket jobb, ha befejezik. A Média Nézőközpont friss elemzése szerint pedig a magyar sajtópiac kiegyensúlyozott. 2020-ban nem csupán a koronavírus, hanem Orbán Viktor média hadjáratának újabb hulláma is elérte Magyarországot. Jó néhány dolog történt idén, de kezdjük az elmúlt hetek talán legmeglepőbb hírével. A NER egyik lelkes futballszurkolója és beszélőfeje felvásárolta a Médiapiac nevű 2 havonta megjelenő szaklapot, majd pedig lecserélte a teljes szerkesztőséget. Borosbán Clemente kimondott célja a felvásárlása, hogy bebizonyítsa, a jobb oldalon is vannak jótólú újságírók. Valószínűleg nem véletlen a szóhasználat. A kormánypárti nyilvánosságban mély sebeket ejtett, hogy a Fideszes Média Holding korábbi vezetője ezt a kérdést még egészen máshogy látta. Igényes, jótólú újságírókat, és nem kell megsérteni, de nyugodtan mutatom, inkább a másik oldalon látok. De a médiapiac bekebelezése csak hab volt a tortán. Az idei szezon legnagyobb dobása az Index főszerkesztőjének Dósz Szabolcsnak a kirúgása volt. Ezt követően pedig szinte a teljes szerkesztőség felmondott. Az Index ügy után sokan attól tartottak, hogy a célkereszt tovább megy a másik nagy kormánytól független lap, a 24.hu felé. Ennek előjátéka volt, hogy a hírportál tulajdonosa ellen újabb lejárató kampány indult a kormányközeli médiában. A közeli barátai se érték, hogy az offshore csalásban vérprofi Varga miért vesz saját használatra ingatlant, de a csalót csak az érdekelte, hogy eltüntesse a pénzt Magyarországról és ne kelljen rendesen adóznia. A lap tulajdonosa Varga Zoltán, akit következetesen trükkös Zotyónak hív a kormánymédia, idén nyáron egy interjúban arról beszélt, hogy Orbán Viktor köreiből kéretlen ajánlatokat kapott a kiadójára. Varga Zoltán a Politikónak adott nyilatkozatában mindenre úgy reagált, szerinte az Index után a 24.hu-t akarják ellehetetleníteni. Azt mondta, beavatkoznak a magánéletembe, minden nap ott vagyok a tévében, megpróbálnak sarokba szorítani. De nem csak Varga Zoltán, hanem a HVG tulajdonosa, Sauer Péter is kapott egy figyelmeztető cikket a Fidesz médiából. Szintén ezen a nyáron történt, hogy a Külügyminisztérium államtitkára azt próbálta meg kideríteni, hogy kik azok a magyar újságírók, akik szakmai tanulmányutakat tesznek külföldön. Politikai ügynek tekintem, hogyha Soros György finanszíroz médiakurzusokat baloldali újságírók. Szakmai utazóhatatlanul sorosista médiakurzus? Nem, az a sorosista médiakurzus, amit Soros György fizet. Aztán jött a médiahatóság, akik bejelentették, a folyamatos szabálysértések miatt nem hosszabbítják meg a Klubrádió frekvenciaengedélyét. De hozzátették azért, hogy természetesen a következő pályázaton a Klubrádió is elindulhat. Nem viseli el a hatalom a kritikát, nem viseli el a kritikusokat, és most adódott egy hatalmi lehetőség, hogy az utolsó ilyen szabad és független kritikus médiumot megszüntessék. Közben egy baloldali hetilap a 168 óra és gazdát cserélt. Az új tulajdonos gyorsan kirúgta a főszerkesztőt, majd elkezdett gazdasági nehézségekről és a bezárás lehetőségéről is beszélni. Ezzel párhuzamosan pedig a NER elkezdett még több pénzt beletolni a saját felületeibe. Egy kormányközeli álcivil szervezet például jobboldali internetes hadsereget kezdett képezni. Gyakorlatilag tényleg ömlik mindenhonnan az a propaganda, amit balliberálisnak nevezünk, de valójában se nem baloldali, se nem liberális. Ezt megpróbáljuk egy kicsit ellensúlyozni úgy, hogy felerősítjük a konzervatív hangokat. Aztán jött Mészáros Lőrinc és Vasili Miklós, akik fél milliárd forintból fiataloknak szóló tévét alapítottak. Cukinak neveznek, mert szerintem cuki vagyok. Konzervatívnak lenni igenis menő és rock'n'roll. Pesti TV, a normálisak lázadása. Végül jött a parlament fideszes többsége, akik megszavazták, hogy jövőre közel 118 milliárd forintból működhessen a közmédia. Ez közel 22 milliárd forinttal több az előző évi büdzsénél. Nem sokkal ezek után az is kiderült, hogy a közmédiában mennyire egyértelműen várják el a kormánypolitikájának megfelelő irányvonalat. Aki be van osztva, rákerülhet a sor, hogy a megfelelő narratíva, a megfelelő módszer és irányvonal mentén anyagot kell írni róla. Továbbá is az a felállás, hogy akinek ez nem tetszik, annak be kell menni a főnökhöz, be kell adni a felmondását, és el kell menni. Hogy miért pont most történt mindez? A választ elsősorban a következő másodpercekben kell keresni. Karácsony Gergely a szavazatok 50,8%-át szerezte meg, Tarlós Istvánra pedig a választók 44,1%-a voksolt, vagyis Karácsony Gergely nyerte a főpolgármesteri versenyt.
2019-es önkormányzati választásokon váratlanul jól szerepelt az ellenzék. Nem csak Budapestet nyerték meg, hanem a vidéki nagyvárosok közel felét is, amit csalódásként értékeltek a Fideszben. Értékelni és elemezni fogjuk az eredményeket, szembenézünk azokkal a számokkal, amik abból kikerekednek. Az eredményt a nyilvánosság előtt elsősorban Borkai Zsolt kiszivárgott videójára és a fiatalokra fogták. Ebből a helyzetből, ahol a fiatalokat elvesztettük, ahol nem ismerjük a valóságot, egyre kevésbé tudják a mi politikai vezetőink közül is sokan, hogy a magyar valóság a mélyben micsoda, vissza kell találni a néphez. De találtak egy harmadik mumust is, a médiát. A jobboldali szavazóközönségnek a médiája még mindig sokkal, vagy jelentősen kisebb, mint a másik oldalé. Tehát egyszerűen sok kevesebb a csatornánk, kevésbé vagyunk hatékonyak. Egy kormánytól független médiaelemző így foglalta össze a helyzetet. Hiába van a Fidesz kezében rengeteg médium, az látszik, hogy a fiatalokat nem éri el. És különben is régóta az volt az állításuk, hogy a fiatalokat könnyebben elérő online térben hátrányban vannak. A legnagyobb internetes portálok, az Index, a HVG, a 24 az önök szolgálatában állnak, és az a helyzet, hogy a legnagyobb heti lap is az önök szolgálatában áll, a HVG. A kormánypárti sorokból érkező háttérinformációk szerint 2019 végén Rogán Antelik arra jutottak, hogy nem csak az ellenzéki pártok együttműködése, hanem a Fidesz média gyengesége, valamint a kormánytól független sajtó tehet arról, hogy az önkormányzati választásokon gyengébben szerepelt a Fidesz. Úgyhogy 2020-ban újra beindult a fideszes úthenger. De tanulságos az is, hogyan jutottunk el a médiahagyjárat újabb hullámáig. Bár Orbán Viktor rendszeresen azt mondja, hogy a sajtószabadság kérdése meg a médiapiac kérdése nem tartozik a kormányra. Valójában a média az a terület, amelynek átalakításával az egyik legtöbbet foglalkozott az elmúlt években. Bíztatom a saját politikai közösségünket, a fideszeseket és kereszténydemokratákat, a velünk együttműködő, velünk egyetértő hívőinket és embereinket, hogy tegyenek ebbe energiát, személyeset is, meg pénzügyit is, és hozzanak létre. Ezek után az elmúlt években példátlan folyamat indult el a hazai sajtóban. A vezényszó hallatára a miniszterelnök körüli gazdasági szereplők megállás nélkül elkezdték felvásárolni a különböző sajtótermékeket. Jobb oldal igyekszik, tehát csinál magának, vásárol, beruház, fejleszt. A látványos eredmények ellenére a Fidesz elnöke, mint egy jó edző, félidőben is emlékeztette a játékosait, hogy nincs még itt az idő a lazításra. A nemzeti szuverenitásnak része, hogy egy országban működő médiarendszer többségének nemzeti kézben kell lennie. És azt sem akarom vék alá rejteni, hogy ennél többet is szeretnék. A gőzhenger haladt tovább. Majd 2019 őszén Orbán Viktor, mintha váratlanul kiirdette volna a végeredményt. Ha a magyar médiára vetünk egy pillantást, akkor a baloldalnak maximum 60, de itt már inkább csak 50%-a van. A keresztény jobboldal, a keresztény konzervatív jobboldalnak szintén olyan 40-50%-a van. Szóval a miniszterelnök szerint kiegyenlítettek lettek a média viszonyok. De biztos ez? Ekkor úgy álltunk, hogy a jogszabályokat kicselezve a nemzet stratégiai jelentőségének minősített médiaalapítvány már közel 500 sajtóterméket tömörített. A rendszeresen kormánykritikus Mérték médiaelemző műhely szerint valójában ekkor már bevételek alapján 4/5-ös többsége volt a Fidesznek a médiában. Nem minden médium, nem minden a médiapiacon jelenlévő vállalkozás azonos esélyekkel fér hozzá erőforrásokhoz, frekvenciához, állami hirdetésekhez. A Fidesz média túlsúlyát az Európai Bizottság több körben is problémásnak találta. A szervezet alelnöke szerint a sajtó helyzete a magyar demokráciára is veszélyes. Hungary's media landscape was alarming, and of Orbán himself, I would say he's building a sick democracy. De a kormánypárti univerzum szerint semmi gond nincsen. Pont 2020 őszére lettek kiegyenlítettek a média viszonyok. Amit Vera Jourová mond, az egész egyszerűen nem igaz, így fogalmazott az M1-en az Alapjogokért Központ elemzője. A magyar sajtópiac kiegyensúlyozott, nagyságrendileg ugyanannyian tájékozódnak konzervatív, mint balliberális forrásokból. Ha ebből indulunk ki, akár meg is nyugodhatnánk, hogy véget ért a médiaháború. De Orbán Viktor egy éve is kiegyenlített viszonyokról beszélt. Nem kellett hozzá más, mint a Fidesz számára egy kellemetlen választási eredmény. És a hatalom újra elkezdte darálni a kormánytól független nyilvánosságot. Elindult a Telex YouTube csatornája. Ha szeretnél még ilyen videókat nézni, iratkozz fel!